Kedves poros üvegem! Jaj! Kicsit lassabban már! Trisztosan, gyere ide, beszélgess velem! Jaj! Ó, világba bátran kiáltom! Jaj! Te vagy az én legjobb barátom! Jaj! Együtt az idő úgy szalad! Jaj! Ránk ismét egy új hajlalhasad. Hát itt az idő, most látj középre, nyisd nagyra a szádat. Csepegtest a lelkedet, és megszűnik a bánat. Tisztudja minden bolygó, hogy igaz van-e nálad. Te szívesen töltöd mindig jaj. Tele a poharam. Jaj. Hát segíts nékem ma este, hát segíts nékem ma este. Jaj! Hát segíts nékem még ma este! Jaj! Hogy leigyam! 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 Magam! Jaj! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük! Ugye milyen nehéz szakma ez? Perikő, mikrofon ne vidd el! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Ha már ilyen barátért a hangulat, hölgyeim és uraim, engedjék meg nekünk, hogy leteszteljünk egy dalocskát önök előtt. Ez a dal Dixieland stílusba íródott. Írtam én egy magyar szöveget annak idején erre a dalra, és nagyon jól működött mindig. De hát arra gondoltunk, hogy Svájcba ezt a dalt szeretnénk elénekelni, és szeretnénk, hogyha ott a kedves emberek is értenék ennek a dalnak a szövegét, úgyhogy Kőszegi Toci Sámuel lefordította nekünk ezt angolra. Jogos a taps, mert hatunk közül egyedül ő tudta volna ezt megtenni. És most világpremiér következik, mert soha nem énekeltük sehol. Szeretnénk bejáratni, úgyhogy engedjék meg, hogy angolul megpróbáljuk elénekelni ezt a dalocskát, ami arról szól, hogy megkérdeztet minket, engem, egy barátom, hogy miért kívánom annyira a bort, és én válaszoltam neki, hogy azért, mert ez a világon a legjobb. Lehet fűszer nélkül élni, de a leves sósan jó. Ennyi kb. Megmerült. Most következtetés úr. És ennyi. A hangadás. Na jó. Na meg vagyunk.